kolléga is jön utánam, az lehet azt sejteti. Ő se tudja, hogy mi a helyzet. Így van, előző csak megoszt, akkor majd. Na gyere már! Istenem! Ha most akkor győz, vagy nem győz? Hát bassz meg! Hát szép jó reggelt kívánok! Kicsit cidri van. Ömlik a gőz a kipopogóból. Testsportban, ha jól gondolom, akkor lesz egy kis terelés még mindig. Tegnap meg annyira bamba voltam, hogy nem néztem meg. Nem figyeltem meg, hogy ott van-e még a terelés. Legutoljára is csak itt kolbászoltam. Körbe-körbe. De majd mindjárt meglátni. Ó, nagyon király. A múltkor ez le volt zárva, aztán itt Testsport Kis utcáin keresztül bírtam oda vergődni, kimenjek az M20-ra, és már rám is váltott a lámpa, már a kolléga nem fog átérni, de lehet, hogy már amott se ért át, mert nincs mögöttem. Elméletileg lemegyek a pályáról, aztán pikpakkot is leszek, talán 1 kilométer, ha van a lerakó, ahol meg 99,9%, hogy nem fogok tudni kamerázni. Mert már így a Google Maps-en keresztül is észrevehetően biztonsági terület. Az a helyzet állt elő, hogy én hiába jöttem ide időben, pontosabban idő előtt 10 perccel. A lerakóm nem hajlandó lerakni engem, és hát a cuccot a kocsiról, fogalmazzunk szebben, engem ne akarjon lerakni. Közben jönne, nem jönne, piros a lámpa, nem piros a lámpa. Azt mondja, hogy balra kell menjek. Köszi. Megint majdnem magyarosan kezdtem hozzá a vezetéshez, látjátok? Nincs tudatomnál, hogy Angliában vagyok. Hogy ennyire nem érzem a különbséget, pontosítok. Úgyhogy 10 óra előtt 10 perccel azt mondták itt, tehát az én időm szerint 10 óra előtt 10 perccel, azt mondták, hogy nézzek vissza 23 órakor, hogy akkor majd mondanak talán valamit. Felhívtam az irányítót, mondta, hogy időt kér, mondtam neki, hogy van itt egy tábla, ami arra vonatkozik, nézzétek meg, hogy bizony itt, ha nappal nem is, akkor majd este fognak kirabolni,
úgyhogy én nem fogok itt állni igazság szerint. Meg hát egyébként is őrzött áruval utca szélén, amúgy se, nemhogy így, hogy ilyen tábla van kitéve, mert így az én felelősségem. Tehát ha azt mondta volna, hogy álljak itt, akkor se álltam volna itt. Mehetek be Birmingham belvárosában, egy fizetős nyilván, és őrzött parkolóba fogok most megállni. Ott kell az irányítóm utasítása szerint kivenni a 9 órás pihenőt, ami persze bőven kifutja, és majd megindulni 23 órakor. Úgyhogy ez a szituáció, úgyhogy gyertek velem! Birmingham belvárosába benézünk, hát majd kíváncsi leszek, hogy mennyire fog megizzasztani. Kedves Birmingham kedves belvárosa. Így van, M42-vel rámegyünk. Erotikus napsütés van. 6 fok, tiszta az idő, egyébként hideg. Ennyi mester, mert én nekem idő még sebességet nyerek. Kimegyek a helyemre, és balra kell itt forduljak elméletileg. Azt mondja, hogy Coach and Lorry Park, az kell nekem. Hát gyerekek, itt el kell menjek sétálni egyet, szétnézni a városban, miközben nem húzom rá pótkocsit a micsodára, járdára. Jó nap, hogy most meg így süt is, december van amúgy. Buszline. Hát ha látnék tőle valamit, de jó lenne, és én itt be tudok menni. Vagy most itt mi van? Nekem? Aha, ez az. Open. Jó, hogy túlengedtem, mert megint elment volna a járdára. Ez intercom, ami szerencsére nyilván a más oldalon van, nem az én oldalamon, úgyhogy szárhatok ki, mert hogy ráfordulni nem tudok. Állandóan megszivatnak. Ó, de jó, hogy nem látom. Úgyhogy be tudja zárni a kaput.
be kell üssem a koordinátát, bassza meg. 52. Milyen színű a lámpa, zöld? Na hát csak látok valamit már itt Birmingham belvárosából. Merre menjek? Micsoda Lancaster Street? Hát akkor csak balra kell menjek. Én szeretem, mikor így ennyire mondja a GPS, hogy nagyon ritkán fordul elő, teszem hozzá, de arra van a körforgó. Tehát ha nem nézem a táblát, simán bemegyek oda. Sávelhagyás figyelmeztető hiba. Így, és most én hamarabb bejöttem, mint ő, és ilyenkor szokták nyomni a dudát, mint az állat, hogy ezt így cigányban megoldom. Jóhan, én értem. ...180 méter múlva, hát akkor bejjebb kell menjek jó sokat. Menjetek testvéreim, menjetek, én ráérek roppantul. És nyilván nem áll meg egyik se, tehát hogy bejjebb menne egy sávval. Hát mennék én is, igen. És mögülem is jönnek kifele, mert idióták. Na végre. És akkor a hülye magyar kaminos, ugye? Bromsgrove West mondta a GPS. Elvetem, köszi. Mert ez állandóan kerülő utakat akar nekem mondani. Elvileg kitiltva nem voltam. Vagy majd megint csak a felvételen veszem észre. Mert hát 6500 felé én nem tudok figyelni folyamatosan. Hát magasnak nem vagyok annyira magas. Bromsgrove, igen. Arra megyek, igen. A38, igen. Az ez. Komoly mi? Az előző parkolóban az volt a baj, kérdezte, hogy van-e foglalásom. Mondom, miért, mondom, ide foglalni kell? Azt mondja, nem, de minden parkoló le van foglalózva, tehát búkolva van azt a mocskos kurva eget a napba. Tehát búkolva vannak a parkoló helyek. Tehát magyarán nincs szabad hely. Azt mondtam nekem, mondom, hogy látok vagy 10-et. Bromsgrove egyenest, így van. Azt mondja, oké, csak mindegyik le van foglalózva. Mondom, jó van, most már megértettem, hogy mit beszélsz, búkolást állandóan, minden második szavazó. Jó van, mondom, most már értem. Úgyhogy hát az irányítóm adott egy másik micsodát, parkolót. Azt a kutya mindenét.
kimenjek egyel, vagy nem menjek ki egyel. 50-es korlát, én egyel kijebb megyek, úgyis majd balra kell forduljak. Srácok, fiúk, lányok, ez itt mint Birmingham. Erre járunk ritkán kamionnal. Mert hát nem egészséges. Igen, itt kéne elmenjek balra. Az ott jó lesz. Jó kurva szűk. Ó, hogy az a szétvágott. Telibevert. És akkor most van az, hogy 2 centire vagyok a kollégától. Hol az eleje nem látom, mert tiszta mocsok az autó, és itt nem lehet mosatni kint sehol. Csak ott van. Azt mondja, adjak elsőbséget. Hát szerinted kit látok? Na gyertek akkor, na. Az ég áldjanom meg mindegyiketek. Hogy az egyik jobb, a másik bal kormányos. Bocs, most elindulunk. Úgyis messze vagy még tőlem. Így. Járdára sem húztam fel. Megköszönöm. Balfasz lehettem. Ezek az izzasztós helyzetek ám. Meg itt is jó széles az út. Van a középső kell, de azért állok meg hamarabb, mert a kollégának is azért van egy mérete. És már mellém be is jön persze, természetesen. És nem csak azért, mert BMW-s, mert bejön ugyanúgy utána a 85 éves öregember a Ford Fiestával is. Tehát nem márka függő az, hogy idióták. Így megpróbálom nem ráhúzni a mellettem lévőre a pótkocsit. Azt majd lesz, ami lesz. Hát én lassú vagyok, hát oldja meg ő akkor. Így. Eddig jó. A zöld. És még 13 km szenvedés áll előttem. És ezeknek annyira kurvára tudok örülni, hogy a pofám leszakad egyébként. Hogy ilyen ormótlan szopásba küldik bele állandóan az embert, és tudja, hogy foglalós a parkoló, mert mindig foglalt, van rá egy százasan. És mindig az a mondat végül, hogy próbálj rá! Hát bazd meg! Erre más nem tudok mondani. Nem mellesleg én is a videófelvételből fogok tudni majd gyönyörködni a városban, mert ilyenkor nem azt tudom nézni, hogy ki hol, merre, hány méter, meg be kéne menjek egy sávot, ilyenekre kell figyeljek, nem arra, hogy mi van a városban, meg hogy tudjak egy csöppet turistáskodni, ha már itt járok, így zsormótlan szopást hajtok végig. Majd visszanézem a videófelvételt. Igen, beljebb kéne. Megint menjek egyet. Megint csak cigányba tudom megoldani. Ez is mutat össze-vissza most meg mindent. Slow, hát kösz. Amúgy se vagyunk gyors, bázd meg. Meg 2-es fordulatszámon menjél, csörögjél, utána meg bújjál széjjel. Igaz jó hír, hogy jön szembe egy másik kamion. Igaz, ő angol. Én meg nem. De egy másik is. Jó van. Nem jelent más, mint azt, hogy fizikai határa nincs annak, hogy tovább menjek egyenest. Ez mi ez is, hol jön? Ha? Egy rendőr jön jobb kézről is. Kezdődik a balfaszoskodás.
Az se piskót a sofőr, azzal a mikrával. Ha már így be van horpasztva az oldala, meg ahogy elindult és megállt, ból látszódott, hogy mennyire uralja a helyzetet. Amint látjátok, itt nem nagyon használom a retardert, két okból. A legnagyobb oka az, hogy nem elég gyors, közben a szar is elfogyott. Nem elég gyors, a másik az, hogy nem érek el olyan tempót, hogy érdemben tudjak retarderezni, tehát szarok vele az egészbe, örülök, ha nem török össze mást, meg magamat. Jó van, szívesen. Közben meg gyúlok meg, mert hát a nap meg izomból. Azért sípol ez is, mert nem látja a csíkot egyébként a földön, a felfestést. Úgy tűnik, hogy a fekete levesből ennyi. A külvárosi részen fogok majd megcsücsenni. És kérlek szépen, itt van mellettem Hollywood. Ez az angol Hollywood. És egyébként elég sok olyan van, hogy az amerikai nagyvárosoknak megfelelője. Persze ilyen kis falucska méretbe. Csak ezt a nevet adták neki, mert olyan kurva viccesek akartak lenni.